Shalom mindenkinek, Amir Czarfati vagyok, itt vagyunk a Connectben, Galiliben. Igen, háborús időszak van, igen, rakéták csapódnak be időről időre körülöttünk. Igen, ezért van a telefonom mellettem, hogy értesítsem a légiriadókról. Ha esetleg pár percre eltűnnék, akkor tudjátok, hogy a menedékhelyen vagyok. De most egy elképesztő témáról fogunk beszélni, amit sokan közületek nagyon érdekesnek fognak találni. Ahogy a Biblia felfedezésének utazásán megyünk végig, ma arról beszélünk, hogyan jutottunk az angol Bibliához, amelyet sokan használunk. Szóval minden további nélkül hadd mutassam be jó barátomat, Rick John pásztor, Parker, Coloradoból. Rick, shalom! Shalom! Nagyon jó újra veled lenni, Amir. Hány rakéta csapódott be a környékeden ma reggel? Abszolút egy sem. És bárcsak itt lennél. Amikor elkezdődött a Gáza háború, említettem, hogy ez egy háború, de az igazi háború akkor fog kezdődni, amikor a Hezbollakkal harcolunk. Számunkra a Gáza háború közvetlen hatása, azon kívül, hogy el kellett küldenünk a gyermekeinket a hadseregbe, nem volt, semmiféle rakétatámadás nem ért minket. Természetesen, amikor az északi konfliktus kitört, ahogy most is, minden nap új kihívásokkal nézünk szembe, és érdekes dolgok történnek körülöttünk. De azért vagyunk itt, hogy nagyszerű dolgokról beszéljünk, és ezt nem tehetjük meg anélkül, hogy először ne szentelnénk ezt az időt az Úrnak. Megtisztelnél minket egy imával? Uramisten, micsoda kiváltság, hogy a kegyelem trónjához járulhatunk. Te vagy az Isten, aki pontosan tudod, mi zajlik ma Izraelben, és elét hozzuk Izraelt. Tudjuk, Isten, hogy van terved ezzel a nagyszerű néppel, és tudjuk, hogy azok, akik megáldják Izraelt, áldásban részesülnek általad, és akik átkozzák, meg lesznek átkozva. Imádkozom Amir és családja biztonságáért, imádkozom Izrael biztonságáért, és Uram, kérjük, hogy a közeljövőben vess véget ennek a helyzetnek. De most arra kérünk, hogy a Szentlélek vezesse minket, miközben arról beszélünk, hogyan kaptuk meg az angol Bibliát. Uram, segíts nekünk meglátni, hogyan kapcsolódnak az események, nem csak sok száz évvel ezelőtt, hanem most is, azok révén, akik előttünk járnak. Nyisd meg a szemünket, hogy lássunk, a füleinket, hogy halljunk, és az elménket, hogy megértsük. Jézus nevében, ámen. Szóval, Rick lelkipásztor, ez az egyik kedvenc témám, és már sokszor beszéltünk róla. Tanítasz főiskolákon és egyetemeken, ahol a Bibliáról beszélsz. Sokan kíváncsiak arra, hogyan jutottunk el az angol Bibliához, hiszen nyilvánvalóan a Biblia nem eredetileg angol nyelven íródott. Már átvettük az eredeti kéziratokat és a nyelveket, amelyeken írottak, és legutóbb beszéltünk a holttengeri tekercsekről. De ezúttal arról akarunk beszélni, hogyan jutott el az angolul beszélő emberek kezébe a Biblia. Sokszor megkérdeznek, hogy melyik Bibliát használom, és mielőtt megszólalnék, már ítélkeznek, hogy nem ez, vagy nem az a fordítás. Vannak, akik egy-egy fordítást a többiek fölé emelnek, még akkor is, ha téves tanokhoz tartoznak. A kérdésem az, most van King James és új King James, van NIV, ESV fordítások, de milyen angol fordítások voltak a King James Biblia előtt? Sokan azt hiszik, hogy az első angol fordítás a King James volt, de valójában ez a 9.
Kilencedik, hűha, azt hiszem, ezt kevesen tudják. Most már tudják. Pontosan, ha tovább nézik ezt a műsort, akkor mindenképpen tudni fogják. Szóval mesélj erről. Körülbelül 1000 évig csak egy nagyobb fordítás létezett, és ez latin nyelven volt. 1388-ban egy John Wycliffe nevű ember, aki katolikus pap volt, észrevett dolgokat az egyházban, amikkel nem értett egyet, és szerette volna a Szentírást az átlag emberek kezébe adni. Akkoriban csak a latin fordításhoz fért hozzá, amelyből angolra tudta fordítani. Nem volt akkoriban görög új szövetség, bár léteztek görög kéziratok, de nem volt teljes görög új szövetség. Így a latin fordítást használta, és elkészítette az angol fordítást. A nagy dolog, ami azóta történt, mert a Wycliffe Biblia fordításából volt egy Cameron Tyson nevű ember néhány évvel ezelőtt, aki spanyol nyelvű bibliákat akart eladni Guatemalában, de a probléma az volt, hogy amikor odaért, az emberek, akikkel beszélt, nem beszéltek spanyolul, hanem egy másik nyelven, és azon gondolkodott, hogyan lehet betűzni vagy eladni spanyol bibliát olyan embereknek, akik nem beszélnek spanyolul. És ahogy elkezdett imádkozni és gondolkodni ezen, kitalálta a nyári nyelvészeti intézetet, és arra a következtetésre jutott, hogy le kell fordítanunk a Szentírást az emberek nyelvére szerte a világon, ezért elindította a Wycliffe Biblia fordítókat, és ez a John Wycliffe az első angol nyelvű Biblia fordítás. És ez nem csak a világra volt hatással ezekkel a fordításokkal, hanem a saját családjukra is, rám is hatással volt. Volt alkalmam találkozni Cameron Townsendnel néhány évvel ezelőtt, én még csak 40 éves voltam, ő meg 80-as éveiben járt. Beszélgettünk Florida Boca Ratonban, amit úgy hívtak, hogy Bibleton USA, és miután összejöttünk, beszélgettünk egy darabig, és mivel én akkoriban kocogtam, visszamentem a szobámba, felvettem a futóruhámat, és kimentem kocogni, és nagyon jól éreztem magam, ahogy futottam a füvön. Hirtelen megláttam Cameron Townsend, aki velém jött. Valakinek volt egy kamerája, és lefotózott minket, és arra gondoltam, hogy micsoda szituáció, itt vagyok Carman városában. Nálad van az a fotó? Igen. Oké, szóval feltesszük a képernyőre, hogy mindenki láthassa. Ez egy nagyon fiatal Rick Young és Cameron Townsend, és ahogy tovább követhetitek Cameron Townsend történetét, elképesztő, hogy mit tudott elérni. És volt egy másik személy, Wycliffe Biblia fordítókkal, a neve Rachel Saint, nem tudom, emlékeztek-e rá, de a bátyja, 4 Saint egyike volt annak az 5 misszionáriusnak, akik mártírhalált haltak, amikor az akad indián törzshöz mentek. Igen, emlékszem, és 5 fiatal embert a Wheaton főiskolából mártírhalált halt, Rachel Saint a testvére volt, és volt alkalmam találkozni Rachel Sainttel, mert visszament abba a törzsbe, és számos embert Krisztushoz vezetett, még akkor is, még azokat is, akik megölték a testvérét. Krisztushoz jöttek, és volt egy nő, Dayuma, ő volt az első, aki megtért,
Nos, évekkel ezelőtt volt egy műsor, a kereszténységre tért át, de mi volt ő azelőtt? Csak egy pogány? Igen, csak egy pogány, és volt egy tévéműsor, Ralph Edwards, ez a Te életed című műsora, és elrepítették Rachel Saintet, Daima és Daima 6 éves fiát New Yorkba, és az egész történetét bemutatták. Ez a Te életed, Rachel Saint. Nos, másnap, mivel Rachel a Philadelphia School of Bible-ben végzett, ami később Philadelphia College of Bible lett, ott voltam tanuló, és másnap reggel lementem reggelizni, és ott volt Rachel Saint Daima. Hadd találjam ki, a koszorúhadban voltál? Nem voltam, de senki sem ült mellettük, így a haverommal, Bob Markbarttal úgy döntöttünk, hogy leülünk, és együtt reggelizünk velük, és ahogy ettünk, kinéztem az ablakon, és láttam, hogy havazik. Így azt mondtam, Rachel, kérdezd meg Gyumát, hogy látott-e már havat, és ő megkérdezte. Gyuma azt mondta, hogy nem, én meg azt mondtam, hogy rendben, menjünk ki hógolyozni. És így kint voltunk az iskola előtt, hógolyokat csináltunk, és dobáltuk egymást, vagy egymás mellé, és csodálatos volt látni, hogy Isten hogyan változtathat meg egy olyan nőt, mint Daima, csodálatos módon a hitre hozta, és most a törzs nagy része eljutott a Krisztusba vetett hitre. De Rachel egy másik férfit is kihívott, akit Bernie Maynek hívtak, aki pilóta volt, és kihívtak, repüljen el Wycliffe-ért, és ő megtette, és végül Bernie May lett Wycliffe elnöke. Később ő lett, engedélyt kért a Wycliffe-től, hogy elindítson egy másikat, ami majdnem olyan, mint egy ága a Wycliffe-nak, és úgy ismerték, hogy a magvető cég, és a barátjuk Jason Ilom a magvető cég része lett. Igen, oké, most már értem. Oké, és még van még néhány kapcsolatunk, mert a fiam Rick most már nem a magvető cég igazgató tanácsában van, hanem Bernie May, ő most 72 éves. És az emberek még mindig konzultálnak vele, hogy ellenőrizzék vele a dolgokat, amiket csinálnak, és hogy hogyan csinálhatnánk a dolgokat jobban. Van egy új projektje, amiről nem mondhatok semmit, de a fiam Rick benne van az igazgatótanácsban, és ez az új projekt elképesztő. Igen. Szóval ez mind John Wycliffe-től származik egészen Rick Jr.-ig. Úgy írtam, hogy ez egy nagy utazás, nem igaz? Szóval volt egy első fordításunk angolra, de aztán, ha jól emlékszem, volt 3 fontos esemény, ami az első és a második angolra fordítás előtt, vagy között történt. Szóval mik ezek az események? Igen, körülbelül 100 év vagy több telt el a két fordítás között, és számos dolog történt. Először is a sajtó feltalálása. Most John Wycliffe bibliája, az ő bibliája kézzel volt írva, minden bibliát kézzel írtak. Volt egy csoportja, akiket a lardoknak hívtak, és ők olyanok voltak, mint a szegény papok. John ebben az évben, ami 1388, és most 100 évvel későbbre ugrottunk, hogy igen, már az 1500-as években vagyunk. Igen. De 1455-ben feltalálták a nyomdát, igen, és volt egy Darius Erasmus nevű ember, akinek 6-8 görög kézirathoz volt hozzáférése, és ő hozta létre a legelső görög új szövetséget, és a harmadik esemény, hogy 7. Henrik király hatalomra került. 7. Henrik. Egy ember, egy király, aki egy nagyon érdekes király volt. Tehát ezzel a 3 eseménnyel jött egy új dolog,
mert egy William Tyndale nevű ember lépett a színre. És William Tyndale nagyon hasonlóan John Wycliffe-hez azt akarta, hogy a Szentírás eljusson az átlagos emberhez, aki képes elolvasni a Szentírást, és így mit csinált? Elkezdte lefordítani, de mivel 7. Henrik, aki római katolikus volt abban az időben, azt mondta, nem engedi az angol fordítások lehetővé tételét. Így mi történik? Tyndale-nek el kell mennie Németországba, és ott összefutott Luther Mártonnal, aki elkezdte lefordítani az Új Szövetséget Németországban, lefordította Németországban, görögről angolra, görögről angolra. Emlékezzünk, hogy Wycliffe-nek a latin fordítást kellett használnia, mert nem volt görög új szövetség. Aztán jött az első görög új szövetség, és most a munka jobb. Így most már 1526-ban vagyunk, így képesek voltak befejezni az új szövetséget, és az Ószövetség egy részét. De egy barátja elárulta őt, aki valójában Júdás volt. Az történt, hogy William Tyndale-t végül letartóztatták, és mágiára vitték. Az első dolog, amit tettek, hogy kötelet kötöttek a nyaka köré, aztán meghúzták, megfojtották, majd halálra égették. És hol volt ez? Ez egy jó kérdés, hogy ki tette ezt vele. Ki tette ezt vele? A katolikus egyház. Igen. És az is érdekes, hogy amikor Wycliffe-ről volt szó, a pápa, miután természetes halála meghalt Wycliffe, a pápa a testét kiásatta, a csontjait elégette, és a folyóba dobta. Ha akkoriban angolra fordítottál, az saját életeddel játszottál. Szóval ez egy nagyon-nagyon-nagyon nehéz volt. Itt van Wycliffe és Tyndale, igen. Itt van Wycliffe és Tyndale, igen. Tyndale-en túl, igen. Ez még nem minden. Van még több is? Oké. William Tyndale. Van egy ember, akit annyira lenyűgözött William Tyndale-en túl, akinek 10 gyereke született. Egyébként ez az ember Kent Taylor. 10 gyereke van, és próbál családi áhítatokat tartani. Most már minden korosztályban vannak. Képzelheted, hogy a King James Bibliából olvasol, és vannak gyerekeid, akik 3 és 4 évesek, és ütik egymást, és az idősebbek szemei hátrafordulnak, tudod, és apa olvas, te pedig ezt csinálod. És Ken elkezdett gondolkodni, hogy kell lenni egy jobb módnak, hogy Isten igéjét a saját gyermekeinek közvetítse. És ő és a Moody Press-nél dolgozott, valójában ő vezette a Moody Press-t. Elment, vonatta a fél órát Pédenből Chicagóba, majd fél órát vissza, és elkezdett dolgozni ezen a fordításon, és végül létrehozta az úgynevezett élő leveleket, majd az élő evangéliumokat, majd az élő profétákat, és hamarosan elkészült az élő Biblia. Ugyanez a Kent Taylor írt néhány gyermekmesét is, amikor Winnipegben éltünk, és a fiaink, Rick és Steve még nagyon kicsik voltak, akkor az ő gyermekmeséit meséltük Kanadában. Lelkész vagyok, Fresnóban, Kaliforniában, és egy barátom, aki a Fresnói Bibliaház tulajdonosa, Kent Taylor jó barátja, egy nap felhívott, és azt mondta nekem, hogy lelkész úr, ebédelni fogok, Kent Taylorral, nem akar velük ebédelni?
Annyit tudtam, hogy gyerekmeséket ír. Így azt mondtam, hogy igen, szeretnék találkozni vele. Együtt ebédeltetek, és a futócucodban mentél az ebédre? Azt hiszem nem. Rendesen fel voltam öltözve. Szóval elmentem erre az ebédre, és ahogy beszélgettünk, a barátom Dan azt mondja, Ken, a lelkészem egy sorozatot csinál a szellemi ajándékokról, szerintem írnia kellene egy könyvet. Mit gondolsz? Ken rám nézett, és azt mondta, Rick, írj egy könyvet a szellemi ajándékokról. Én meg azt mondom, miről beszéltek, srácok? Hogy írhatnék egy könyvet? Nem tudok könyvet írni. És Ken azt mondja, honnan tudod? Mondtam, hogy még sosem csináltam. Azt mondta, add ide, amit eddig írtál, és majd visszahívlak. Találkoztam vele a reptéren, másnap csak 3 prédikációm volt, és mindet összefirkáltam, és odaadtam neki. Vétemben felhívott, és azt mondta, hogy Rick, ezt meg fogjuk csinálni. Szóval a legelső könyvem 1974-ben a Fedezd fel a szellemi ajándékodat, és használd. Egy kiadó vállalatnál jelent meg, amit történetesen Tyndale House kiadónak hívnak. William Tyndale. De nem csak így írtam neki, az első 2 könyvemet, hanem valaki, akit talán ismersz, a neve Steve Young. Igen, és Jason Elammal együtt 4 könyvet írtam a Tyndale House könyvkiadónak. Szóval láthatod, hogy ezek a pontok összekapcsolódnak, de ez még nem minden, mert egy ember a Tyndale House-tól, aki a Tyndale House-nak dolgozott, amikor az élő Biblia megjelent, ha emlékszel, zöld és puha párnázott borítója volt az első Bibliának. Nos, ez az ember, aki előállt ezzel az ötlettel, a neve Bob Hopkins Senior volt. Azt hiszem, ismerem a fiát. Időse Bob Hopkins felhívott, amikor elhagyta a Tyndale házat, hogy egy új kiadó vállalatot alapítson, a Harvest House Publisher. Felhívott, és azt mondta, Rick, megírnád a Biblia tanulmányaimat? Én azt mondtam, hogy szívesen, én írtam 6 Biblia tanulmányt az új cégének, a Harvest House Publishersnek, és sok-sok évvel előre, és amikor ti srácok kiadó céget kerestetek, rábukkantatok ifjabb Bob Hawkinsra, és felfedeztétek, hogy ismerte Rick Young. Igen, hihetetlenül kicsi a világ, nem igaz? Ezekből a 2 első angol nyelvű bibliafordításból hogyan lett az egész világ? Mert az élő Biblia, amikor Billy Graham megkapta, és elküldte a nézőinek az első 3 évben, az élő Biblia volt a legnagyobb példányszámban eladott Biblia az összes kinyomtatott Biblia közül. Elképesztő. Mi volt a többi Biblia fordítás a King James előtt? Ha azt mondod, hogy ez a 9., és mi 3-ról beszéltünk, akkor van még néhány? Van még néhány, mert Tyndale nem tudta befejezni az egész Bibliát. Volt egy Miles Coverdale nevű ember, aki a szerkesztője volt, és amikor Tyndale-t megölték, Miles Coverdale jött, egy fordítást készített, amit Coverdale Bibliának neveztek el. És ez 1535-ben jelent meg. Majd 2 évvel később, 1537-ben egy másik ember, John Rogers, aki nem akarta a John Rogers nevet használni, hanem a Máté nevet használta, tehát a Máté Bibliát is elkészítették, tehát van egy Coverdale Biblia, van a Máté Biblia. Mi a különbség? Mi a különbség? Miért
Úgy értem, csak azon tűnődöm, miért van szükségünk ennyi különbözőre, mi a különbség köztük, úgy értem, mi a különbség például a Tindél és Máté között, mi a különbség, a nyelvezete? Nos, Tindél sose fejezte be a Bibliát, ez volt a probléma. Megölték, mielőtt az Ószövetséget elkészítette volna, és amikor Coverdale fordított, Tindél Bibliáját használta, de használt egy német fordítást is, és használt egy latin fordítást is, és aztán John Rogers fogta Tindél és Coverdale fordítását, és megalkotta a Máté Bibliát. Értem. Ezek után emlékszel, beszéltünk 8. Henrikről? Igen, most jön ő a képbe, és most már csak összekötjük ezeket a pontokat, mert 8. Henrik el akart válni a feleségétől, beleszeretett egy másik nőbe, és a pápa nem adta meg neki az engedélyt a válásra. 8. Henrik azt mondta, oké, én már nem vagyok protestáns, így feleségül vette Boleyn Annát, és született egy lányuk. De előtte, a lánya előtt, amikor 8. Henrik a hatalomban volt, 7. Henrik kapcsolatba lépett Miles Coverdale-lel, hogy szerkesszen egy Bibliát, amit a Nagy Bibliának neveztek el. Nagyszerű volt, mert egy nagy, vastag, nehéz Biblia volt, és 8. Henrik engedélyezte, hogy ez legyen az első engedélyezett angol Biblia, amit Henrik engedélyezett, hogy az egyházban is használják, és ekkor akart elválni, és úgymond átért a protestáns kereszténységre, és azt mondta, hogy mostantól az emberek olvashatják a Bibliát angolul, ez megengedett, ő engedélyezte, és mi most a Nagy Bibliáról beszélünk, amit úgy hívnak, hogy a Nagy Biblia. Oké, 1539. Ez egy hatalmas Biblia, de mitől lesz ez? Oké, a mérete hatalmas, de a szövegezés, értem, de a szavak ugyanazok, mint az előzőjé. A szavak alapvetően ugyanazok, csak a méret nem. Nagy a változás, tehát a játék megváltoztatója a méret, és az a tény, hogy ez az első engedélyezett. Az összes többi fordítást egyén csinálta, és tilos volt az embereknek olvasni. De ezt egy bizottság csinálta. Ez egy hatalmas Biblia volt valójában, megváltoztatták, és a szószékhez láncolták. Így nem sok laikusnak volt lehetősége olvasni ezt a Bibliát. Amikor 7. Henrik meghalt, a legidősebb lánya, Mária, tanítónő, Vladimiri néven volt ismert, mert katolikus volt, és a protestánsok ellen volt, és nem lehetett angol Bibliája, ami őt illeti, ezért sok hívő elment Genfbe, Svájcba, és elkészítették a Genfi Bibliát. A Genfi Biblia nagyon fontos volt, mert ez volt a Biblia. John Bunyan Bibliája, William Shakespeare Bibliája, Mayflowerrel jött át, ez a puritánok Bibliája volt. Tehát ez volt a Biblia legújabb változata, ami már engedélyezett volt, amit az emberek akkoriban használtak. Nos, a Genfi Bibliát nem engedélyezték, mert Vladimiri nem engedélyezte, így azok, akik elmenekültek, azok használták, akik elmenekültek, helyesen használták. Most megvan. A Genfi Biblia, hogy Vladimiri meghalt, 7. Henrik, és
Mary Boleyn lánya, Erzsébet lett Anglia első királynője, és amikor hatalomra került, az anglikánok azt mondták, hogy nézd, a Genfi Bibliában túl sok kálvinista jegyzet van. Kálvin János sok jegyzete került bele a fordításba, így az anglikánoknak ez nem tetszett. Saját fordítást akartak, így ő szerzett néhány anglikán tudóst, akik kitalálták a püspöki Bibliát, mert ők anglikán püspökök voltak. Így lett a Bishop Biblia, ami valójában inkább egy átdolgozás volt, mint a Genfi Biblia. Ezt első Erzsébet királynő engedélyezte, így most már 2 engedélyezett Bibliánk van. A nagy Bishop, igen, az egyiket egy király, a másikat egy királynő engedélyezte. Mielőtt a King Jameshez jutottuk volna, a katolikusok azt mondták, hogy mi saját Bibliát akarunk, saját fordítást, és így 2 város volt, Franciaországban, Douai városa és Reims városa, és Douai városában lefordították az Ószövetséget, Reims városában pedig az Új Szövetséget, és így jött létre a DU újrafordítása a Bibliának, és ez egy katolikus fordítás volt. Mitől lesz egy Biblia katolikus? Nem vagyok biztos benne, nekem van egy Douai Reims Bibliám, és amikor összehasonlítom a többi fordításokkal, nem látok nagy különbséget a 2 között, és ami az érdekes, az az egész. Én azt hiszem, ez inkább egy gondolkodás volt, mert a legtöbb ilyen fordítás a Tyndale fordításból származik. A mai fordítások, ha megnézed az RSV-t, megnézed a ESV-t, megnézed sok modern fordítást, az előszóban azt írják, hogy ez a fordítás a Tyndale fordításon és a King James fordításon alapul. De mivel újabb héber és görög kéziratokkal rendelkezünk, ezért van szövegezésünk, a fő fogalmak ugyanazok, de a megfogalmazás más. Mert az angol nyelv, minden nyelv változik az idők folyamán, és különösen az angol nyelv változott hosszú idő alatt, de ezek a fordítások, amikor általában a Biblia fordításra gondolunk, akkor a modern fordításokra gondolunk, de 8 ilyen volt, mielőtt eljutottunk volna a King Jameshez. Szóval most eljutottunk James királyhoz, és hadd találjam ki, hogy ennek valami köze van egy Jakab nevű királyhoz. Igen. Jakab király a 6. skót királyból lett első Jakab király, az első angol király. Értem. Amikor hatalomra került Angliában, rájött, hogy mit örökölt. Nem csak egy országot örökölt, hanem 3 vallási frakciót is örökölt az országon belül. A katolikusokat, az anglikánokat és a puritánokat. És mindegyiküknek megvolt a saját fordítása. Eddig a pontig a puritánok a Genfi fordítást használták, a katolikusok a francia fordítást, a DU-t, persze ott vannak az anglikánok, ők a Bishopsot és a nagyot, a Greatet.
Igen, oké. Szóval a királynak az új országgal vannak vallási problémái, ezért összehív egy gyűlést a Sonkásudvarba, és 50-54 különböző fordítóval állt elő, akiket 6 csoportba osztott. Az egyik csoport az Ószövetségen dolgozik, a másik az Új Szövetségen, a harmadik az apokrifeken. És így lett ez a King James fordítás. És amikor a King James hozzáférhetett Erasmus görög ószövetségéhez, ami végül úgy lett ismert, mint a Textus Receptus, ami elfogadott szöveg. A fő különbség a King James fordítás és a modern fordítások közt ott vannak. A modern fordítások mire épülnek? A modernek a kritikai szövegre épülnek, és a következő ülésünkön mélyebben belemegyünk ebbe. De miért van szükségünk ennyi modern fordításra a King James után, hiszen 400 évig ez volt a domináns fordítás, és most jönnek ezek a modern fordítások. Miért? Ez egy filozófia. Különböző okai vannak a fordítóknak, hogy miért. Az egyik maga az angol nyelv, természetesen. A másik az, hogy van 3 különböző filozófia fordításnál. Az egyik a szóról szóra való fordítás, ez egy filozófia. Most nincs olyan fordítás, hogy szóról szóra, de ez olyan, mintha nagyon közel akarnánk kerülni az eredetihez. A második a gondolatot a gondolathoz. Más szóval megpróbáljuk átvenni a lényegét, amit az író írt. Amikor János írta a János evangéliumát, mit akart valójában elmondani? És a harmadik a parafrázis, és amikor megnézzük az összes új fordítást, a következő ülésünkön megnézzük, hogy melyik tartozik ide. Szóról szóra az átgondolt és az átfogalmazott féle. Igen. Nos, figyeljenek, micsoda utazáson vettünk részt ezen a programon, a legelejétől kezdve, a Wycliffe Bibliától, amit soha nem fejezett be, és brutálisan mártírhalált halt, megölték, és aztán jött Tyndale, aki tudjátok, megpróbált többet hozzátenni a Wycliffehez, és aztán jöttek a többiek, és mi végigvettük az elsőt, amit valaha is engedélyeztek, mert addig a pontig minden angol fordítást betiltottak. Aztán beszéltünk a 3 különböző csoportról, amelyek végül arra késztették James királyt, hogy az ő Bibliáját kell használni, és használták sokáig. Beszéltünk a katolikusokról, akik a sajátjukat akarták használni, az anglikánokról, akik csak az engedélyezethez ragaszkodtak, és a puritánokról, akik a Genfihez ragaszkodtak, szóval ez egy nagy utazás volt. Igen, a fordítóknak tényleg nehéz dolguk van, mert nem lehet szóról szóra követni, mert a nyelvek annyira különbözőek. Igen, és minden fordítás, amit kapunk, tulajdonképpen a fordító értelmezése, és ha nem tudsz héberül, vagy görögül, akkor van egy fordításod, ami bizonyos értelemben a te értelmezésed. És néhány esetben annak az értelmezése, aki lefordította.
Tudod, az egyik leghíresebb rész a Szentírásból a 23. Zsoltár. Az Úr a pásztorom, nem szűkölködöm. Igen, most, mint fiatal fiú hallva, hogy az Úr a pásztorom, nem szűkölködöm, miért ne akarnám őt, ha ő a pásztorom? Tudod, egy fiatal számára én szeretném a pásztoromat, de héberül még csak nem is ezt mondja. Nem. A héber azt mondja, hogy az Úr pásztorol engem. Ez egy ige, nem főnév. Nem úgy van, hogy az Úr a pásztorom, hanem az Úr pásztorol engem. És ez nagy különbség. És még a nem szűkölködöm kifejezés a héberben annyit jelent, hogy nem fogok hiányt szenvedni semmiben. Igen, a héberben, nézd, amikor a mennybe érkezünk, barátom, te az osztályban ülsz, a héber nyelvet tanulva, én meg a jó kávémat fogom kortyolgatni. Szóval, figyelj, dolgozd a hébered, én pedig a gépemmel fogok dolgozni, pontosan. De figyelj, milyen lenyűgöző utazás, és azt hiszem a következő fejezetben belemélyedünk az angol biblia modern fordításaiba, és hogy miért van szükségünk egyáltalán rájuk. Mi a különbség közöttük? Mert tudod, minden boltban, minden polcon ott vannak a különböző fordítások, és sokan kíváncsiak, miért van szükség ennyi különböző fordításra ugyanahoz a Bibliához. De ismétlem, amikor az Ószövetségről van szó, nincs probléma, kivéve bizonyos könyveket, mint például Dániel egyes részeit, ahol arámi volt, és aztán lefordították nekünk héberre is. De a legtöbb részben a héberre támaszkodunk, mert héberül beszélünk. De amikor az új szövetségre kerül sor, akkor jön az ókori görög, majd a modern görög, és akkor jöttem rá, hogy mennyi különböző fordítás létezik. Szóval azt hiszem, csak mint a messiás hívője értettem meg, tudnélik, hogy ti pogányok hogyan gondolkodtok, amikor ennyi fordítással van dolgotok. Mert a legtöbb izraeli, aki héberül beszél, a Bibliát héberül olvassa, nincs a más fordításuk a héber Bibliájukhoz. Néha szükségük van egy kis segítségre, az ősi héber megértéséhez, de mégis az ősi hébert olvassák, nincsen más. De amikor az új szövetségről van szó, és az már egy másik nyelvre van lefordítva, látom, hogyan jutottunk el oda, hogy annyi fordítás jöjjön létre. Azt hiszem, ez egy lenyűgöző utazás. Köszönöm, Rick Pásztor, hogy végigvezetett minket ezen az úton, és ne felejtsd el, hogy küld el nekem a futóruhás fotót. Megvan minden, amit most elmondtál, rendben. Nos, figyeljetek, srácok, nagyon köszönöm, hogy ismét itt vagytok velünk az Explore the Bible programban Rick Pásztorral, egy hihetetlen információs kincses bánya. A következő alkalomig köszönöm, Isten áldjon meg benneteket, és Shalom Parkerből, Coloradoból, ahol Rick van, és Galileából, Izraelből. Köszönöm, és Isten áldjon meg.